Ma már az üres képkeret is műtárgy. Picasso tettem a békasegge alá. Hiszem, mert ez nudli dolog. Mondjuk egy olyan portrét összehasonlítva eltart megfesteni mondjuk egy hétig, ez az összeset megfestem egy hét alatt. Szerettem rajzolni. Állandóan, mindig szinte. Festeni is, amikor már festékhez jutottam, hát az meg még nagyobb élmény volt. Persze ilyen akvarell, vízfesték, gombfesték, meg tempera. És tulajdonképpen én nem sokat tudtam a festészetről, meg hogy lesz valaki festőművész, de nagyon-nagyon érdekelt ez a dolog. Az én szüleim ezt nem is tápolgatták. Tehát tudomásul vették, hogy jó, rajzolok, kész. Úgymond tisztességes pályát szántak. Jó, rajzolgassál, festegessé, ennyi, elég. De többet nem. Otthon ugye rajzolgattam minden, de azt akarták, hogy gimnáziumba menjek, vagy valami szakmát tanuljak, hogy legyen kenyér a kezembe. Hanem így kerültem gimnáziumba. Bennem aludt ez a festészet. Tehát itthon rajzolgattam, festegettem, de semmi több. Tehát nem is merült föl bennem így konkrétan, mert hogy itthon semmilyen, meg a környezetemben semmilyen ösztökélés nem is hallottam arra, hogy festőművész legyek. Tehát csak így szúnyadt bennem. Rengeteg munkahelyem volt. Voltam segédmunkás, voltam postás, voltam irodista, voltam irodai tisztviselő, ugye, térképész, mindenféle. Voltam postás, segédmunkás, figuráns térképészeknél. 77-ben az OTP-nél dolgoztam egy hónapot. Emlékezetből lerajzoltam unalmamban az éppen akkor betegszabadságon lévő kollégámat. És a rajzot becsempésztem a fiókjába. 2 vagy 3 nap múlva jött dolgozni a tag. Akkor kihúzza a fiókot, ott van a rajz, azt mondja, Levi, miért nem mész el festőnek? Levi, miért nem mész el festőnek? Másnap bementem a főnökhöz, és kikértem a munkakönyvemet, és elmentem festőnek. Megjelenik a múzsa, és homlokon csókolja a festő. Megjelent a csók, és homlokon múzsálta a festő. A legfontosabb számomra az én múzsám, az én ihletőm, az én kedvesem, az én feleségem, ezen a kövön látható az ő arca. Álom címmel. Számomra a magyar történelem, a várak az megint egy átfogó téma. Itt a döbröntei várat láthatjuk kicsit szürreális hangulatban, feldolgozásban. Itt láthatunk egy erdei témát, az erdő, főleg az őszi erdő, az megint csak itt bennem él, tele van ihlettel számomra. Meg tudnám mutatni ezt az Anya című kompozíciót, elsősorban a kisgyermeket próbáltam itt kiemelni. Anyaságot a gyermekben szimbolizálom, fejezem ki. Egy kompozíció, ez a Gánti bauxitbányából származó kőre van megfestve maga a bányának egy részlete. Ez a hölgyike, akit Mónikának hívnak, ezzel a címmel, hogy Mónika Líza, összehoztam Leonardo Mona Lízájával. Ez a reneszánsz hatású élményeket keltett bennem a haja. Itt egy pointilista, impresszionista modorban megfestett tájat látunk. Ez egy Dombóvár melletti tájat ábrázol, ahol megfogott a rengeteg pipacs, a színekkel, a június elejé, május végi színekkel játszadozok. Itt látunk egy tihanyi tájképet, ott a háttérben a Balaton látszik, a Füredi öböl, a hajógyár nélkül. Ezen a képen, ez egy nagyanyámat ábrázolom, az újfehértói tanyán, kis házikójával, tyúk etetés közben. Van nekem egy Tolna megyei barátom, akinek az arca egy ilyen, főleg amikor leül a székre, egy angol régies lord hatását hozza. Na hát itt őt úgy adtam elő. Ez a másik barátom, ez egy hónapig rakta a házuk tetején a cserepet. És annyira megfogott, hogy szereztem egy cserepet tőle, kértem, és az arcképét egy cserépre festettem meg. Itt egy siófoki írónő látható ezen a képen, őt meg egy könyvborítón adom elő. Chlorophyll Collins.
Neki a nevével játszottam, itt van egy kis humor, egy kis irónia is. Haragtattam egy barátommal, egy fafaragóval egy hársfalevelet, és így a zöld színnel, akkor a klorofillből jött ez az ihlet, ez a kompozíció. Itt egy tokai asszú témát dolgoztam föl, a Zemplén élmények címmel. Ebben van már egy kis elvontság, egy kis szürrealizmus is, de itt a Tokaj hegyének a gyomrában, ahogy érlelődik az asszú abban a pincében. Naphimnusz, vagy gyöngyfa. Én minden vagyok egyébként, minden. Mert Levi egyenlő mesterség és ihlet. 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 Nagy transzparensre az van kiírva, a picibe és nagyba is, hogy mesterség és ihlet. Én nem tartozom semmilyen izmushoz, semmilyen irányzathoz, semmilyen stílushoz. Nem, én önmagamat képviselem. Ha elkap egy ihlet és találok egy aszott békát, akkor arra is jön valami és kész, és hozunk belőle létre egy kompozíciót, de így Picasso tettem a béka segge alá. Mindenki annak vesz, aminek gondolja. Tehát nem mondom én, hogy csak ez, vagy csak az, mert itt többféle arcon tudottam be. Elsősorban az avantgardizmusnak akarok egy fricskát itt most bemutatni. Ez mind, amit én most itt be akarok mutatni az avantgardizmusommal, ez mind fintor, meg fricska az avantgardizmusnak. Tehát én olyannak élem meg magam, olyan úttörőnek, mint annak idején az avantgárdok, amikor kiléptek az akadémizmusból, és mindent eltettek, ami mesterség volt, ami szép volt, és ez végül is oda juttatta a művészetet, hogy ma már az üres képkeret is műtárgy. Azt mondom, hogy mindenki úgy fest, ahogy akar. Tehát aki avantgárd módon akar festeni, vagy non-figuratív módon, vagy gányolni akar, vagy förmedvényeket akar csinálni, semmi gond. Csak ne mondjuk ki azt, hogy az a művészet, csak az a művészet. Az élet az egészen más. Az élet az Jézus Krisztus. A festészet az eszköz. Én ezzel tudom legjobban kifejezni magamat a festészettel.